látok. Egyik is fiam. Mindjárt várjuk. Aztán nem bírok kivenni. Mindjárt kapsz te is, tessék. Nektek is látom, jó? Mindjárt kapsz te is. Jó lesz. Finom, fiam? Rajtam virágom. Van, még kapsz virágom. Mindjárt neked. Mindjárt teszünk rá egy virágot neked is, jó? Mindjárt egy csíkét. Én keressetek helyet, hogy lejjönjetek. Most már kórusban bezegölünk. Hallod, még a helyet teszünk a kislának virágot. Anyika! Ide lecsítsük, jó? Kaptok szalvétát, ha megettétek. Mindjárt neked is teszek. Tessék, neked teszek állni, még kajátod, akkor kapsz meg, jó? Tessék. Tessék, ilyen. Meg egy virágot. Jaj! Nem igaz. Mit hazudozol? Csak hogy megúsz, bazd meg! A fiúknak való! Lány egy fiú! Szerintem a Zsolti meg a kaktuszba esett a bele. Igen, mert itt van, nem adják. Igen, a Zsolti van! Tényleg, nézd van! Gyere! Hát persze, hogy itt a nyoma. Nem lesz az előtti nyoma! Na, babu, játszolj! Hát én nem tudom, az Arnikát meg kell kérdezni. Tessék, gyerekek! Szia! Én az Árpád is! Baba! Mert főcsavarom a villa. Hogy vagytok, gyerekek? Jó! Jó. Azt csinálom, kamerázok. Jó az a torta? Látod a metes? Kérem? Látod? Látom. Milyen rajzfilmet néztek? Mondjuk fotózás! Cheese! Cheese! Vagy a tényleg vagy minket? Tikteket is, meg a tévét is. Cheese! Meg ezt a kislányt is. Ami meg ülj velünk ide! Így van. Még külön ülsz. Szeret bunyózni. Tényleg? Ez a kislány szeret bunyózni? Nem is igaz! Azt a mindenit. Nem ám. Ovisok vagytok? Igen, nagyon sok. És is a víz. Ah. Nagyják, gyerek, gyerek. Na lássad, milyen. Látod,